van te veled, te vagy áldott az asszonyok között, és áldott a te méhednek gyümölcse, Jézus. Asszonyunk Szűz Mária, Istennek szent anyja, imádkozzál érettünk bűnösökért, most és halálunk óráján. Amen. És az édességünk, És mi köztünk rabozik. üdvözl légy, Mária, magasztal vagy teljes, az Úr van te veled, te vagy áldott az asszonyok között, és áldott a te méhednek gyümölcse, Jézus. Asszonyunk Szűz Mária, Istennek szent anyja, imádkozzál érettünk bűnösökért, most és halálunk óráján. Amen. Imádkozzál érettünk Istennek szent anyja, Hogy méltók lehessünk a Krisztus ígéreteire. Oremus, gratiam Tuam presumus Domine mentibus nostris infunde, ut qui angelo nuntiante Christi Filii Tui incarnationem prognovimus, per passionem et sepulcrem et resurrectionis gloriam perducamur, triundem Christum Dominum nostrum. Amen. In auxilium Maria, cent bonum Christum. Amen.